Megy a vonatom, futok a nyugatihoz, felszállok az úton, mert csak Szegedig ér. Keresed, nem tudod mi is a gond, talán én leszek az, aki hazakísér. Belebetegedve, elmondom az embereknek, miért lehetett ez. Mentem bekötött szemmel, de ennek nem lehet vége, mert ellenem egy sem. Vérem akarjátok 15-en, véremben C10 15-en. Földi pokol, most már közel a menny. Elesve leszek, de elesett nem a szórig, nem földi már. Küldj minden földi jót, mindig lesznek hibák, téged is sölni fog. Mindig lesznek piák, mindig lesz zöld piszok, mindig lesz egy brigád, mindig lesz egy titok. Látom, hogy sietsz, ahol a koordinátád, én megyek oda. A beszédet adjuk, csak ugorjuk át, hogyha benned is megvan, az csupa csoda. SMS-ek, hogyha jól megy reggel, hazaesek. Ez a tánc, amit járok, maga a beszéde.